Érdekes, hogy mit képes kihozni Trump győzelme Elon Muskból és a magyar Trump rajongókból. Elon Musk a karját lendítette, a fideszes, Orbánista, trumpista sutyóknak pedig teljesen leálltak az agysejtjei. Trump és Viktor vezérünk is egy normális ember, jobboldali, szóval jobboldali. Én tudom, hogy Donald bácsi nem Adolf bácsi, a jelenlegi Amerika meg nem a náci Németország, de hogyha a világ legerősebb országa épp egy új elnököt iktat be, és egyszerre hallunk ennek kapcsán a hírekben két erős kifejezést, a deportálást meg a karlendítést, hát az azért ad némi okot az aggodalomra. Elon Musk kart lendített, de úgy frankón, ahogy kell, ahogy Adolf bácsi előtt szokás. És mindezt úgy tehette meg, hogy a közönség tele volt zsidókkal, ahogy maga a republikánus párt is tele van, és egyik se szólt egy kurva szót se. Sőt, a legnagyobb antiszemitizmus ellenes szervezet, az úgynevezett rágalmazás ellenes liga még meg is védte Muskot. Bár szerintük is kínos volt ez a mozdulat, de semmiképpen nem volt olyan karlendítés, amire amúgy mindenki gondol, akinek nem mentett teljesen az esze. Ben Shapiro, egy ottani megafonos, mellesleg zsidó fickó, szintén megvédte a milliárdost, bár tőle se nagyon vártunk mást. Az a helyzet, hogy Elon Musk még ezt is megteheti, majd utána előadhatja, hogy amit mindenki látott, az nem is az volt. Ő csak a szívét tépte ki és adta oda a rajongóinak. Ő csak nagyon boldog volt. Yes! De mi is történt itt? Mi a tökömért kellett Elon Musknak előadni a nácit? Mert hogyha megnézzük ezt az ábrát, láthatjuk, hogy Elon Musk nem pincért hívott, se nem taxit, de nem is kutyát vagy gyereket simogatott, hanem pont olyan szögben lendíti a karját, ahogy azt egy mi hazánkos tenné. Miközben Elon barátunk lelkesen kampányol a szélső jobboldali német AfD mellett. De nem fogok úgy tenni, mintha érteném Elon Muskot, mintha tudnám őt követni, hiszen Elon Musk, meg Donald Trump, meg a republikánusok abszolút Izrael pártiak. De akkor miért lendítgeti itt a karját Donald bácsi lakótársa? Mert hogy egyébként összeköltözött az amerikai álompár, ez megvan? Elon Musk, Trump főnyalonca becucolt Mar-a-Lagóba, ahol a kinyújtott nyelvét már várta a fő republikánus. De visszatérve a lényegre, miért lendítgeti a karját Elon Musk trombitás Kristóf módra? 3 magyarázatom is van rá, az egyik az, hogy Musk így szeretné hergelni a lipsiket. A másik az, hogy így üzen a szélsőjobbos szavazóknak, hogy véletlenül se zavarjon titeket ez a sok zsidó itt a pártban, mi veletek vagyunk. A harmadik meg az, hogy én akkora nagy király vagyok, hogy én még ezt is megtehetem következmények nélkül. Amúgy engem egyáltalán nem érdekel, hogy miért csináltam, menjen a jó édes anyukájába ez a farok. Aki egyébként még egy gyáva szar is, mert még csak nem is vállalja, amit csinál. Előad egy egyértelműen náci karlendítést, majd letagadja az egészet. De hát ezt már jól ismerjük mi magyarok is, hiszen a mi fasisztáink is ennyire bátrak, vagy lölősen fogalmazva bátorak. Ennyit a karlendítésről, és akkor most rátérnék a deportálásokra. Donald bácsi bejelentette, hogy ki fogják szépen toloncolni a bevándorlót bűnözőket Amerikából, amivel eddig nekem semmi bajom nincsen, például azért, mert nem vagyok amerikai, és emiatt leszarom, másrészt pedig a bűnözőket nem szoktam sajnálni. Csak hogy van itt egy nagyon fontos kérdés. Bűnözőnek tekintjük-e azt a magyarországnyi, sőt több mint 10 millió embert, akik, hogyha nem is mind, de közülük nagyon sokan tisztességesen dolgoznak és adót fizetnek az USA-ban. Csak hát történetesen illegálisan vannak ott, nincsenek meg a megfelelő papírok. Az a helyzet, hogy Amerika többek között amiatt volt Amerika, hogy ezt meg lehetett tenni, ez eddig ért Amerikában, most meg elvileg már nem ér. Képzeld el, hogy szépen érdekélsz az USA-ban, bejársz dolgozni, sőt, még az is lehet, hogy ott születtél, és csak a szüleid vándoroltak be annak idején. Korábban nem toloncolhattak ki, hogyha Amerikában születtél, de Trump ezen most megpróbál változtatni, és könnyen lehet, hogy most már ez sem véd meg majd senkit a deportálástól. Senki sem lesz automatikusan állampolgár attól, hogy Amerikában született, pedig eddig ez így volt. Trump kiadott erről egy rendeletet, és a legfelsőbb bíróság fog erről majd döntést hozni, hogy ez így oké-e. Szóval éppen mész bevásárolni jó hangulatban, és egyszer csak megállítanak a rendőrbácsik, és mehetsz, ahonnan jöttél. Hát nyilván először anyádba, mert onnan jöttél. Aztán anyáddal együtt szépen át a határon Mexikóba. Aztán majd ott lesz valami. Fasz se érdekli.
Na, hát most körülbelül ez lesz Amerikában, legalábbis ezt ígéri Donald bácsi. Chicagóban indulnak a razziák, aztán majd mennek szépen tovább. Én azért nagyon halkan megkérdezem, hogy ha Trump terve sikeres lesz, ki a jóisten fog az USA-ban dolgozni? Pontosabban ki fogja elvégezni azt a munkát, amit ez a kiszolgáló személyzet eddig elvégzett, és mennyi pénzért fogják elvégezni? Milyen hatása lesz ennek vajon az amerikai gazdaságra, azon kívül, hogy azonnal összeomlik a picsába? Amikor Trumpot beiktatták, láthattuk, hogy kik lesznek valójában Amerika új urai. Hát például a tech cégek vezérei. Az a baj ezzel az új amerikai elittel, hogy túl sok benne a szénhidrát. Ugye van benne egy egész cukorhegy, egy Zuckerberg. És annak ellenére, hogy nincs Covid, Trump száján van egy maszk. Egy Elon Musk. Amerikát alighanem elfoglalták a tech oligarchák, ott is készen van már az új arisztokrácia. Nem véletlen, hogy Donald bácsi gyerekei úgy vonultak be, és végig úgy viselkedtek a beiktatási ünnepségen, mint a hercegek és hercegnők lennének. Hát ha így halad Amerika, akkor egy szép napon azok is lesznek. Könnyen lehet, hogy ezzel most véget ért az amerikai demokrácia, és lesz helyette valami új, egy ilyen tech oligarchia, ami egy nagyon picit hasonlít a NER-hez, csak az a különbség, hogy Trump nem jól építi ezt az amcsinert. Orbán Viktor tudta, kiből kell oligarchát csinálni, a szerény képességű haverjából és a vejéből, akiket nagyon könnyen tud irányítani. Ezzel szemben Trump a lölőnél sokkal okosabb embereket engedett most nagyon közel a tűzhöz, hiszen Elon Musk vagy Zuckerberg kisujjának a felében több értelem van, mint 6 mészárosban. Most persze ezek a tech vezérek hízelegnek Trumpnak, ahogy kell, most látszólag minden kívánságát teljesítik, de mivel sokkal okosabbak nála, így könnyen lehet, hogy Trump helyett valójában ezek az új oligarchák fogják vezetni Amerikát, elsősorban persze Elon Musk. Eközben Budapesten elszabadultak a NER agyhalottai. Az annó nem leszünk gyarmat feliratú molinó mögött masírozó Orbán-nyaloncok újra kimaxolták az öngyarmatosítást. Bulit rendeztek Donald Trumpnak. Tök komolyan. Végre lubickolhatunk a liberális könnyekben. Hud Gergelynek az amerikai liberális könnyek is jók, ha már idehaza a neresek fognak sírni. Élvezd csak ki a győzelmet, Gergő, mert nem úgy tűnik, hogy itthon lesz erre alkalmad jövőre. Trumpnál valószínű, hogy Európa se tudja annyira erőltetni ránk a migráns témát. Vagy a woke, a LMBTQ, hát ez egy abnormális dolog, hát imádom a nőket, úgyhogy ne. Ők is téged, haver, ők is téged. Hát ez a sok ellenséges támadás talán megszűnik, ami eddig érte Magyarországon. Hogy nem adják ide a pénzt, az uniós pénzt, ugye, mert mindennel összefügg. Tehát mivel nyert Trump, ezért fogunk kapni EU-s pénzt. Hogyan? Szerintem például a gazdaságnak is jót fog tenni. Pont a Trump azt mondta, hogy így a vámot akar bevetni Kínára, az EU-ra. Ezt mindig meghallgatjuk, hogy a Trump pont ezt mondta, és ez nem a mi ügyünk. Velünk milyen lesz a gazdasági együttműködés. És abba sem fog beleszólni, mellesleg, hogy kitől veszünk olajat meg gázt. Tehát úgy fogja Trump megbaszni a német autóipart, hogy az ránk majd nem lesz semmilyen hatással. Velünk külön szerződést fog kötni. Minden magyar kap egy Teslát ajándékba, és mi magyarok ingyen utazhatunk majd a Marsra. Trump pont azt mondta, hogy vámot akar kivetni nem csak a kínaiakra, hanem az EU-ra is, ami ugye minket is érintene. Én hiszem, hogy mi magyarok, akkor röviden mondom neked, mi magyarok biztosan jól járunk. Kész, ennyi. Az a baj, hogy a Lipsik rosszul hallgatták Trump beszédét. Ő nem azt mondta, hogy America first, hanem azt, hogy Hungary first. Hát miért nem értitek már meg, hülye Lipsik, hogy Trump szereti Orbán Viktort? Szereti! Nem az amerikai érdekek fogják meghatározni a politikáját, hanem hogy kit bír. Trump úgy fogja gyengíteni Európát, hogy minket majd valahogy nem. Pataki Attila legalább annyira hisz ebben, ahogy Vona Gábor hitt abban, hogy úgyis meg fog egyezni Orbánnal az EU, és nagyon hamar ömleni fog ide az EU-s pénz. Ezt Vona Gábor minden héten elmondta az 5-ben. Hát mégsem az EU-s pénz jött be az országba, hanem Vona ment az 5-ből ki, a politikai térképről meg le. Holnap bejön a béke is az orosz-ukrán háborúban? Egy nap alatt nem fog bejönni a béke. Hát ezt mondta, hogy egy nap alatt lesz béke.
édes drága jó Istenem, olyan jó, hogy mindig el tudják mondani, hogy mit mondott. Igen, ezt mondta. Hány politikus mond fasságokat, amikből aztán mindig kiderül, hogy a helyén kell kezelni. Amikor azt mondja, hogy egy nap alatt rendet tesz, az azt jelenti, hogy nagyjából 3 hónap alatt fog. Jó, tehát akkor mégsem egy nap alatt lesz béke Ukrajnában, hanem 3 hónap alatt. Értem? Igen, meggyőződésem, hogy legalább 4-6 hónap kell. 4-6 hónap? Hát de az előbb a Bayernnél még csak 3 hónap kellett. Na mindegy, érdemes kivárni, mert a végén vissza fogjuk kapni Kárpátalját, és ez egészen biztos. Kárpátalját visszacsatolják majd. Biztos, én borítékolhatónak mondom. Mi lehet az összefüggés, vagy a kapcsolat, a lelki kapcsolat Orbán Viktor és Trump között? Azt egy normális ember, Trump és Viktor vezérünk is egy normális ember, jobboldali, szóval jobboldali, itt a színvonalban. Trump és Orbán pontosan annyira normálisak, mint ez a jobboldali fickó. Ilyen normális jobboldali emberekre van szüksége a hazának. Dear Mr. President, I would take a bullet for you. I repeat it, I would take a bullet for you. Ha azon múlon a gyerekek meghalnak, ha kell, még a véremet is adom a miniszterelnök úré. Ha azon múlik, odadom a véremet. Lőjönek le a miniszterelnök úré. Na látjátok? Ilyenek ezek az igazi patrióták. Életüket és vérüket adnák a vezérért. Én viszont nem kérem az életeteket, csak egy lájkot, meg egy feliratkozást, ha eddig valamiért nem iratkoztál fel a csatornára. Ja, és még egyet, nézd meg a Majkás videóimat, ha még nem láttad őket. Az egyik itt van alattam, ide kell kattintani. Ennyi voltam mára, de hamarosan újra jövök. Sziasztok! Pusz!